Szia mindenki, én Martin vagyok, és én már egy Drakensangos videót szeretnék nektek bemutatni. És ugye mi itt vagyunk a kis szakadékban, tehát igen, és én nekem meg kellene csinálnom most azt a küldetést, hogy én védjem meg ezt a Serana nevű, nem tudom micsoda ez itt, nő, Serana nevű nőt. És ugye, ahogy említettem, ez a Drakensang nevezetű játék, amiből én szeretnék több sorozatot is csinálni. Tehát úgy gondoltam, hogy csinálok legalább 10 rész belőle, vagy 10-nél többet, én nem tudom. De legalább 10-nél többet szeretnék, vagy esetleg 10, nem tudom. És jó, fejlődtem egyet, ugrálni is tudok, király. Na, napi küldi. Oké, le kell adni még egy küldetést, és már meg is van csinálva. Na, hát akkor hajrá! Jó van? Ó, most nézem, hogy én kaptam ilyen bizbaszt eszenciát. Ó, hát itt van egy ilyen, az 5-ös szintű Dezuki. Amúgy nem. Már egy másik csapat tagja. Azt a kurva de raggol. Na mindegy, jó, végig ránolok. Végig ránolok, ránolok, nem bírok beszélni. Nem is olyan nagy baj, hát annyira nem nagy. Meg van csinálva. Na csá, megvan a hazateleport, örülök, mint anyám tyúkja. Akkor visszamegyünk Dreamfordba, ha jól mondom. Biztos jól mondom. What the fuck going on? Bum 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 bum, teke bum. Na mindegy, akkor leadjuk azt a küldét, amit nekünk le kell adni. Akkor le kell mennem, beszélni avval az atyával, minden kutya franc. Ez micsoda? Sárkányharcos, tuti, muti, mutter. Na. Elfogadom. És ezt is. Olyan. Tratatatam. Mennyi undermontom van? 1021, beszarok! Meg 400-at gyűjtök, és megvan egy inventory bővítés, azt hiszem. Ha jó tudom, ez ne. 600-ot. Na mindegy, se baj. Se baj. Most felmegyek oda az Isten háta mögé, és nem fog engem lehagyni ez a sárkányharcos, mert tudom, hogy én gyorsabb vagyok, beszívott hangon, mert az így jó. Na, én is elvegyek magamba. Se baj, kígyabaj, engem nem baj. Pam, jaj, nézd, hogy futott vissza regenerálódni. Emberek, én egy kis vágást csinálok, egy pillanat. Na itt is lennék,
Ugye, hát visszajöttem a sárkányharcosomra, mert nekem ő jobban bejön. Igen, mindenféleképpen ő jobban bejön. És akkor eladjuk a cuccokat. Hát, van mit eladni. Ezt majd felhúzzuk. Jaj. Na várjunk már, hogyha már itt vagyok. Ez sokkal jobb. Aha. You touch my la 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 la. You ding ding dong dong dong. Ajajaj, persze én is ilyen ruhás vagyok. Yeah. Tele vagyok pénzzel, azt a rohadt, ebből nem lesz semmi. Aztán nem hallottatok semmit, de jó. Most ebből elköltök 500-at, az nagyjából megéri. Tehát ugye most veszek egy ilyet, hát nagyon megéri. Nem baj, nekem ennyi is elég. Király. Hadd nézzen a gondosnak, amúgy nem. La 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 la. Igen, lehet, hogy én hamarosan befejezem a videót, mert nem ennyire szeretem volna tervezni, és hát igen, tehát igen, szóval lehet, hogy én itt be is fejezném a videót. Remélem tetszett, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, iratkozz fel. Én Martin voltam, sziasztok!